Hoztunk nektek egy játékos megfigyelő riportot Szépe Jánosról. Videónk során arra keressük a választ, hogy miért érdemes a győri védőt ismét szerződtetni egy NB1-es csapathoz, hogyha lejár a szerződése nyáron. Szépe János magyarországi karrierje során az első komolyabb lépcsőfokot jelentette, amikor a 2019-es szezon végén NB2-es bajnoki címet ünnepelhetett a Zalaegerszeg csapatával. További 2 szezonon keresztül erősítette a Zala megyei csapatot, ahonnan végül az NB1-ben szereplő Mezőkövesdre igazolt, majd ismét a másodosztályba került, ezúttal az MTK-hoz, ahol ismét a csapattal feljutott az élvonalba, és több játékidőt kapott, de megint klubváltás következett az alacsonyabb ligában játszó Győr együtteséhez. Végül velük is sikerült a feljutás, és ebben a szezonban ismét a legmagasabb hazai ligában láthattuk. Úgy is mondhatjuk, hogy elégséges mennyiségű tapasztalata van már az élvonalban. Játékintelligencia. Folyamatosan szkenneli a pályát, tudatosan figyeli a játék alakulását, különös tekintettel a lesvonalra, ahol rendre jó pozíciót vesz fel. Reakcióideje gyors, és a helyzeteket megbízhatóan olvassa, ami segíti abban, hogy stabilan jó döntéseket hozzon mind védekezésben, mind labdakihozatalkor. Technikai képességek. Technikailag képzett, játéka letisztult és hatékony. Első labdaérintése többnyire jó, kevés hibával játszik. Labdakezelésnél mindkét lábát aktívan használja, és hosszabb passzokra is képes bármelyikkel. Labdabiztos játékos, ritkán veszít labdát nyomás alatt. Passzjáték. Alapvetően kockázatkerülő passzjáték jellemzi, elsősorban oldalra vagy biztos célpontokra játszik. Ugyanakkor ezek a passzok nagyon pontosak. A labda járatásában megbízhatóan vesz részt. Védekezés. Helyezkedése átgondolt, előrelátó, gyakran időben felismeri az ellenfél szándékait. Ritkán teszi, de amikor szerelésre kerül sor, azt bátran, jó ütemben és hatékonyan hajtja végre. Lövések blokkolásából is gyakran kiveszi a részét. Fizikum. Viszonylag magas, jó testfelépítésű, mozgása természetes és könnyed. Robbanékonysága kiemelkedő, és az NB1 szintjén átlag feletti futóteljesítményt nyújt. A párharcokat különösen a földön gyakran megnyeri, és ha a helyzet megkívánja, kellő fizikai erőt is képes mozgósítani. Fegyelem. Rendkívül fegyelmezett játékos, szabálytalanságokat szinte alig követel. Nyomás alatt is higgadtan viselkedik. Támadás. Elsősorban rögzített játékhelyzeteknél jelent komoly veszélyt az ellenfél kapujára, ahol kiválóan hasznosítja fizikumát és helyezkedési képességét. Labdakihozatalkor jól ismeri fel a lehetőséget mélységi indulásra, és képes lendületesen vezetni előre a labdát, ha erre szükség van. 400 000 euró körüli értékelése reálisnak mondható, de nem kizárt, hogy alulárazott. Egy tapasztalt és képzett profi futballista, aki stabilan képes megfelelő teljesítményt nyújtani az NB1-ben. Szabadügynökként a legtöbb élvonalbeli csapatnak jó befektetés lehet a szerződtetése, ha Győrben nem hosszabbítanak.